van rajta Play áruház, tehát be tudok lépni, és a Google Play áruház megtalálható egy iPhone-on. Micsoda menőség! Google Play, iPhone. Wow! Jaj, megcsinálták Liquid Glass. Innen néz itt alul. És így látod ezt a két telefont, nem mondod meg, hogy ez nem eredeti. Nagyon menő, és 25 000 forintért árulják Kínába ezt a telefont. Fiúk és lányok, hölgyek és urak, szevasztok! Ez az iPhone 600 000. Ez az iPhone körülbelül 25 000 forint. Ennél nagyobb kontraszt nem is lehetne itt előttem. Ez egy iPhone 17 Pro Max, és ez is egy iPhone 17 Pro Max. És nem vettem le a színt, meg nem módosítottam semmit. Ez egy fekete iPhone 17 Pro Max. Nagyon durva, mi? Ez egy igazi, ez pedig nem igazi. És ezt leginkább onnan tudjuk első rápillantásra, hogy ez az iPhone egy fekete iPhone. És jelenleg nincsen fekete iPhone, csak ezüst, mélykék, illetve a kozmosz narancs. Ez a három szín van az Apple részéről. Fekete nincs. Voltak hírek arról, meg pletykák, hogy lesz egy fekete, és pont ennek köszönhetően Kínában már legyártották a kamu iPhone-okat. És olyan szinten legyártották, hogy ez a kamu iPhone, ez be is kapcsol, és működik. Hogy mi a különbség a kettő telefon között, ebben a videóban megtudod. Ez az Apollo Air, ez egy üvegtok, ami gyönyörűen néz ki a telefonodon. Egyszerűen zseniális. A fény 96%-át átengedi, így úgy csillan meg rajta a fény, mint hogyha tényleg egy polírozott üveglap lenne. Ez egy különleges anyagból készült, aminek köszönhetően rugalmas, tehát elnyerőzítés energiáját, erős mágnesek vannak benne, és egy teljes kameravédő rész. Ennek köszönhetően gyönyörű szépen látod a telefonodat, erős mágnesek lesznek, és véded maximálisan ezt a gyenge alumínium telefont. Mindez elérhető természetesen az iPhone R-re is, illetve az egész iPhone 17-es szériára, 16-os, 15-ös és 14-es, továbbá 13-as szériára. Ez az Apollo R, csekkoljátok az iPhonemagyarország.hu-t. Na most, hölgyeim és uraim, fiúk és lányok, íme a két telefon, íme a kettő doboz. Nézzük meg, hogy egy kicsomagolási élmény az igazából hogy is néz ki. Az iPhone-t kinyitjuk, elég nehezen, de kinyitjuk. Akkor, igen, itt benne hagytam, ez a kis fólia, vagy bármi, ami így rá van ragasztva, és ezt téped le innen. Van benne egy USB-C kábel, ahogy látjátok, illetve van benne papírmunka, amiből az egyik különlegesség idén itt Európában, hogy egy ilyen Európai Uniós energiahasználatot mutat be számunkra. Tehát ez van a dobozban. Emellett itt belül finom puha papír, van egy ilyen kis dombornyomott rész, illetve a kamera szigetnek egy ilyen kivágat. Itt ezen az oldalon egy nagyon szép kivágat, ez ilyen szintén papír, vagy műanyag, nem is tudom. Másik különlegesség a doboz hátulján, onnan tudod, hogy eredeti egy termék, hogy veszel egy UV-lámpát, rávilágítasz, és látjátok, előjön az iPhone és egy kis QR kód. És itt alul is van egy ilyen QR kód. Tehát innen tudod mindig, hogy az egy eredeti doboz. Mert hogyha megnézzük a kamunak a dobozát, és itt erre rávilágítok, látjátok, semmi nem jön elő belőle. Tehát, hogy ez nem eredeti doboz. Másik, megnézzük a kamunak a dobozát, látjátok, hogy iPhone 17 Pro Max, viszont itt alatta pedig iPhone 16 Pro Maxot írnak. Tehát figyelni kell az apró betűs részt. Na de itt ezt a dobozt kibontjuk, és itt is természetesen megtaláljuk ezt a kis papírt, ami itt szokott lenni az iPhone-okon, és hogyha innen már meg is nézzük a telefonokat, látjátok az első különbséget. Jóval sötétebben vannak nyomtatva itt a dolgok, mint az eredeti esetében. Szinte alig lehet itt a kamerán látni az eredeti esetében. Tehát ez már egy olyan jel, illetve az eredetinél van egy cím itt alul, ennél semmilyen cím nincsen. Szóval itt már látjátok. Aztán itt van a kábel, ami valószínűleg gyakorlatilag ugyanaz a kábel, mint ami az iPhone esetében is van, mert valószínű, és itt csak egy ilyen kis papírlapot kapunk, tehát nagyon sok minden más információ nincs, illetve nézzétek meg, hogy a tetejének mennyire rossz a minősége az eredetihez képest. Tehát így néz ki a kamu, így pedig az eredetinek a doboza belülről. Kívülről a nyomtatást is látjuk, hogy mennyire slendriánul van megcsinálva, tehát itt látjátok, hogy árnyékok látszanak a telefonon. Itt semmi, ez csak
Photoshopból bemásolták, és kész. És természetesen a logó itt van, itt pedig itt, de erre rögtön visszatérünk az eredeti modell esetében. És íme a két telefon bekapcsolva. Szóval most át is akarom állítani itt a hátteret, hogy az eredeti iOS 26-os háttér legyen, hogy nézzétek meg, lemásolták a háttérképet, tehát ugyanazt a háttérképet rakták be, mint az eredeti esetében. De ne rohanjunk előre ennyire, ne nézzük meg még annyira az oprendszert, ugyanis egy csomó minden van itt kívül. Első a gombok, tehát itt a terméknek a bal oldalán bekapcsoló gomb és a kamerakontroll jó helyen van. Amikor először megláttam ezt a kamút, itt láttam, hogy az antenna az jön, és itt végig elmegy alatta az antenna, azt hittem, hogy hát ilyet az Apple nem csinálna. De bizony, az egész kamerasziget alatt itt megy az antenna, ami az ezüst modell esetében annyira nem is látszik, hála Istennek. A tetején nincsen semmi. Oldalt van a műveletgomb, hangerő fel, hangerő le, és a SIM-kártyatálca. És látjátok, a rossz helyre rakták a SIM-kártyatálcát, mivel ez itt van lent, ez pedig itt van fent. Alul hangszóró és mikrofon, illetve USB-C kábel. Vagy gyanítom, hogy ez csak USB 2, ez pedig ugye USB 3. És az egyik legfontosabb dolog, a logónak a pozíciója. Az eredeti esetében itt van a logó, fehéren nagyon nehezen látni, de itt a logó. Addig a kamu esetében itt van a régi pozícióban. Megmondom nektek őszintén, itt nekem jóval jobban tetszik, mint itt. Szerintem ez nem a legjobb pozíció ilyen mélyen. Aztán ez valószínűleg nem lidar szkenner, csak egy ilyen kamu. Ez itt a vaku, 2 kamu kamera és egy rendes kamera. Itt természetesen mindent tudunk az iPhone 17 Pro Max-ról. Úgyhogy megnézzük elől is. Itt az első dolog, ami elképesztően szembe tűnik, amikor bekapcsoljuk ezt a telefont, a telefonnak az álla. Nézzétek meg, hogy mekkora káv van, mekkora sáv van itt alul. Az Apple ilyet nem csinálna. Ugye az Apple-nél látjátok, gyakorlatilag alig van széle a telefonnak, és az azért van, mert az OLED képernyő, ami benne van, az gyakorlatilag így visszahajlik maga alá, hogy minél tovább le tudjon jönni a telefon aljáig. Tehát ez egy nagyon-nagyon fontos dolog, és hogyha láttok egy iPhone-t, aminek ekkora álla van, az valószínűleg nem eredeti iPhone, illetve látjátok, hogy sokkal vastagabbak a szélek. Hogyha belépünk, akkor egy csodát látunk, ugyanis az eredeti iPhone esetében, ugye az iOS 26 ikonok így néznek ki, a kamu esetében meg lemásolták teljes mértékben az ikonokat. Bizony. Bizony. Ahogy minden évben, itt is most nagyon szépen lemásolták. Na most bemegyünk a beállításokba, és látjátok, magyarra van állítva az a telefon. Nézzük meg, hogy itt mit írnak. Első, az általános, az itt nem általános, hanem közös. A fordítás már rossz. Rámegyünk a közösre. Itt annak kéne lennie, hogy info, nem pedig az, hogy a készülékra, de mindegy, rámegyünk. Itt van név iPhone, kioldó, ez az iOS verzió gyakorlatilag, 18-at ír, pedig az iOS 26-ot másolták, tehát ez az első hiba, amit itt látunk a szoftvernél. Modell 17 Pro Max, tök jó, és azt mondják, hogy ez 1 terabájtos verzió. Amúgy itt van egy IMEI szám, nézzétek már meg, hogy ez milyen telefon, ez alapján be lehet követni, vagy be lehet azonosítani egy telefont. Kíváncsi vagyok, hogy találtok-e róla valamit, hogy melyik modell is ez, vagy ez honnan van. Valószínűleg egy működő modellnek rakták ide az IMEI számát, és mindegyikbe ugyanez megy. Ha megnézzük a tárhelyet, látjátok, hogy 65 GB-ot használ az 1 terabájtból. Oké. De mi az a 65 GB? Tehát nincs is rajta semmi igazából. Hát ahogy így kibontottam, ezek az alkalmazások voltak már rajta alapból. Tehát menjünk itt szépen végig, van egy FaceTime. FaceTime-nak az a különlegessége, hogy nem tudsz beloggolni, ez csak egy ilyen minta, tehát itt semmire nem tudsz rányomni. Szuper. Ha már beloggolásról beszélünk, akkor bemegyünk a beállításokba, és itt visszamegyek, és itt látjátok, be vagyok jelentkezve Steve Jobs Apple accountjába, és ezt annyira egyszerűen meg lehet csinálni, hogy mondjuk legyen Wozniak, és a jelszó pedig was. Oké, következő, és be vagyok jelentkezve Steve Wozniaknak az Apple accountjába. Nyilván azért, mert ez nem egy eredeti Apple account, tehát hogy ez nem. Abszolút nem. Semmit nem szabad elhinni, amit itt látsz, ez teljes mértékben egy átverés. Hogyha megyünk ide a naptárra, a naptárat viszonylag jól lemásolták kevés hibákkal, galériába bemegyünk, akkor a galériába is látjátok, hogy gyakorlatilag már az iOS 26-os galériát, ez a Library Collections, de nem tudsz váltani köztük, és nem is tudsz keresni semmit, tehát nagyon érdekes. Hát ilyen a képminőség, most látjátok. És a kamera.
elérkeztünk a kamerához, ami egy csoda. Ugye az eredeti esetében a kamera az úgy van, hogy 05, 1, 2, 4, 8, amit itt látunk, az 05, 1, 2, 5. Tehát itt nem került bele az új 48 megapixeles négyszeres optika. Persze, hogy nem, mert hogy ebben nincs is telefotó objektív. Tehát én ezt a 2 kamerát itt az ujjammal letakarom, és így megfordítom, és tök mindegy, hogy melyik kamerára váltok, ez digitális zoom, tehát nem történik semmi. Hogyha ezt akarom el itt, akkor látjátok, hogy bekerül az ujjam elé, és egyik kamera esetében sem látunk semmit. Elveszem onnan, itt az ujjam, akkor látjátok. Tehát ez nem frankó. Ugye itt van a kamera control, ez működik valamilyen szinten, de hát annyira nem megbízható, meg nem is nagyon értem, hogy ez hogyan működik. Mindegy. Nagyon lagging. Hoppá, itt van egy selfie. Ho-ho, szevasztok. Az e-maileknél láthatunk egy olyat, hogy van ez a 163 mail.163.com, 126, ez a 126.com, QQ Mail, ezek mind kínai hosting szolgáltatók. A QQ az olyan, mint a Google, és gyakorlatilag ez az eredetiben nincsen benne. Ez ebben benne van, mert hogy egy kamu, és ezt Kínában használják, tehát legyen nekik e-mail. Az emlékeztetők is egy ilyen old schoolos emlékeztető, semmiben nem hasonlít az óra, hogyha megnézzük az órát, mennyiben hasonlít. Hát talán kicsit, de itt még a régi menü van alul, itt van a bedtime, tehát ez nem lett lefordítva, ébresztő óra, stopper óra, időzítő kilóg, itt a sarokból, ahogy látjátok, tehát hogy ez abszolút nem lett optimizálva erre a kijelzőre. Ha rámegyek az Apple TV-re, az eredetinél így néz ki az Apple TV, ennél pedig így néz ki az Apple TV. Simán videókat akar lejátszani számunkra. Tehát nem úgy, mint itt, hogy tényleg az Apple TV, hanem ez sima videólejátszás. De ami ennél érdekesebb, hogyha a podcasteket megnyitom, akkor a YouTube nyílik meg, ami nagyon vicces. Tehát a podcast az a YouTube. Az App Store azt egész jól lemásolták, tehát itt megmutatom nektek az App Store-t az eredetiben, akkor látjátok, hogy így néz ki gyakorlatilag a Today, és itt is nagyon-nagyon hasonló. És a különlegesség az, hogy innen tudok letölteni alkalmazásokat. Tehát például szeretném letölteni a Messenger-t, akkor rányomok, hogy letöltés, és elvileg tölti számomra. Nem tölti, csak azt írja, hogy igen. Nagyon érdekes ez az operációs rendszer, annyira furcsa ezt így látni. Játékok között itt vannak a Funny Games, Talking Cat, tehát semmi olyan játék nincsen, mint az eredetiben. Tehát az eredetiben rámegyünk a Games-re, és itt is látjátok, még a régi menü van, nem az új Liquid Üveg Game menü van. Must Play, FIFA Rivals, PGA Tour, Uno, ezek itt nem jelennek meg. Nem tudom, hogy az Androidon a kedvenc játékok-e vagy nem. Ha a térképekre rámegyek, akkor a Google Maps-et hozza be. Mármint ugye behozná. Tehát így néz ki, nem az Apple Maps. Egészségben nem mér semmit, ez csak egy ilyen valami itt, ami így ki van töltve, de itt a steps, meg minden az hát zsebemben volt egy csomó, ez a telefon, és még egy lépést nem tettem. Oké, wow. A tárca is kamu, tehát nem tudsz hozzáadni kártyát, nem tudsz semmit csinálni, itt ezeket tudod add, nem történik semmi. Hogyha megyünk a beállításokba, ugye ezt láttátok már, hogy így néz ki a beállítások, és igen, a multitasking menü az hasonló, de nagyon leggel és nagyon lassú. Telefon, ugye ez egy működő telefon, tehát ezt akár tudnánk használni is. Belerakunk egy SIM-kártyát, és működik minden. 4G, nem 5G, csak 4G, és itt van a régi oprendszer stílusában. Safari az így néz ki, abszolút nem úgy, mint a jelenlegi Safari, illetve az üzenetek, ami így néz ki, iMessage nincsen rajta, annak ellenére, hogy iPhone, nincsen rajta iMessage, és így néz ki a zene, ami igazából csak letöltött zenék vannak. Hogyha átmegyünk a másik oldalra, az időjárást, azt is meg tudjuk nézni. Az időjárás pedig helymeghatározás sikertelen, ezt most nem fogom neki megadni. Illetve van ez a Find More, ami ugye a lokátorban pedig Peking jön be. És nem tudom, hogy ez Google Maps, vagy nekik a saját térképük, de
elég lassan is tölt. No mindegy. Hangrögzítő, home, a home-ban is semmit nem tudunk csinálni. Get started, add accessory. Na persze, majd HomeKit-et én hozzáadok, biztos, hogy nem. Névjegyzék, nem annyira lényeg. Fájlkezelő, és itt látjuk majd a bibit, hogy ez egy ilyen androidos felület. DCMI, itt vannak a képek. Andro, 100 Andro. Itt van az összes fényképünk. Ilyen nincsen a rendes iPhone-on. De jó, pont ezt a képet találtam meg, egy gyönyörű vagy, Joe. Bravo. Mégse. Jaj, miket nyitogatok itt meg? Oké. Könyvek. Nézzük meg a könyveket. Azt jól látom amúgy, hogy az Google Play Store jön elő. Azt jól látom, hogy itt a reminder, meg itt is itt van, tehát kétszer van meg a reminders. Nem tudom, hogy ez már az új. Wow, tehát van egy új stílusú emlékeztetők, meg van egy régi stílusú emlékeztetők. Oké, tehát kétszer van benne. Apple Watch nyilván nem lehet hozzáadni párosításnál. De tényleg? Kézi párosítás Apple Watch-a, nem történik semmi. Aztán, hogyha megyünk a WhatsApp-ra, a WhatsAppot megnyitja, ez már alapból le volt töltve. Ez amúgy, hogyha belogolnék, akkor tökéletesen működne, illetve TikTok is rajta van. Facebookot is feltelepítették már nekünk számunkra, vagy hát számunkra. Illetve itt látjuk a dolgokat, hogy van rajta Play áruház, tehát be tudok lépni, és a Google Play áruház megtalálható egy iPhone-on. Micsoda menőség! Google Play, iPhone. Wow! De amúgy egyre durvább az, hogy mennyire jól másolnak a kínaiak, és mennyire el lehet hitetni azt, tehát nézzétek meg, itt van az App Library is, egész jól megcsinálták. Widgetek vannak? Vannak widgetek is. Tehát, hogyha én most erre rárakok mondjuk egy Apollo Air-t, méretekben tökéletesen eltalálták ezt a telefont, és így néz neki egy fekete iPhone. És mennyivel jobban néz neki, hogyha itt lenne az Apple logó, nem itt? Na mindegy. Ez van. Nézzünk meg rajta még pár tokot. Egy ilyen mattos verzióban így néz ki. Ez is egész menő. Egy Apollo Armorral hogy néz ki. Aztán lehet dobálni nyugodtan. Nagyon menő. Esetleg egy ilyen Arctic. Wow. Tök jól néz neki így feketén a telefon. Ilyen szürke lett így egyből. Mondjuk a fehér se bántja a szememet annyira, de ez a fekete nagyon-nagyon menő lett volna, hogyha vannak ilyen színes tokok. Mondjuk nézzük meg egy ilyen színes tokot. Sőt, ebből van egy másik szín. Ez a fekete narancs, az nagyon jól néz ki. De baba ez a telefon. Mondjuk ez a narancssárga iPhone-on is kurva jól nézhet ki szerintem, hogyha itt van. Sőt, hogyha erre még mondjuk rárakok, de ki lehet ezt pimpelni, Jézusom. Figyeljetek, eskubizzátok. Hogyha erre még rárakok ilyen narancssárga kameravédőt, az Apollo Optic Guard, oda skubiz. Mennyire menő. És akkor azt berakjuk egy ilyen sárga, narancssárga, vagy fekete narancssárga tokba. Ez amúgy. Szavak nincsenek. Tehát az iPhone 17 Pro Max feketében senki nem mondja. Hirtelen elkezded használni, itt van, ja, tudod, így megnyitod, mész az utcán, telefonálsz vele egy kicsit, pötyöksz rajta 3-at, lerakod az asztalra, és kész. És nézd meg, itt van a fehér verzióban, és így látod ezt a két telefont, nem mondod meg, hogy ez nem eredeti. Erre leveszem róla ezeket, megnézzük Naturba. Tükköm, ezeket így szépen vissza lehet rakni, és ha nem nyúlsz bele, nem úgy lenyomatozod össze, akkor ezt ide visszarakod, és tudod használni máskor, és lehet egy csomó fajta színet belőle. Ez nagyon menő ez az Apollo Optic Guard. Tényleg most azt mondom, hogy erre rárakok egy ilyen matt tokot, így, erre meg egy ilyen standard átlátszót. Ki mondja meg, hogy nem eredeti ez az iPhone? Így. Ott van a kezedben, telefonálsz vele, megőrülsz. Nagyon menő, és 25 000 forintért árulják Kínába ezt a telefont.
Nem raktam bele még színkártyámat, nem mertem, de gyanítom, hogy működik. Azt mondták, hogy működik, és elhiszem nekik. Tehát gyakorlatilag úgy, hogy itt van az Apple logó, még jobban is néz ki, mint az eredeti. Látjátok? Mondjuk ez azért menő, hogy itt pont a háromszögben van benne az Apple logó. Itt meg itt középen, mint ahogy régen. Úgyhogy fiúk és lányok, ez a kamu iPhone 17 Pro Max. Kíváncsi vagyok, hogy mit gondoltok, mi a legnagyobb gyenge pontja. Tényleg azt meg sem néztem. Működik innen is a kamera. Tehát ezek a dolgok, jaj, megcsinálták Liquid Glass. Innen néz itt alul. Fotó. Ugye ez az eredeti esetében így néz ki. Bocsánat, nem itt. Így néz ki. Wow. Hát jó, fiúk és lányok, iPhone 17 Pro Max, eredeti, nem eredeti, 600 000, 25 000. Azt mondom nektek, hogy ezzel a 25 000-rel nagyon jó vásárt csináltam. Én nagyon meg vagyok elégedve. $50. És azt tudom mondani mindenkinek, hogy hé, van egy fekete iPhone 17 Pro Maxom. És neked mit van? Fiúk és lányok, hölgyek és urak, mint mindig az Apollo termékek szponzorálták ezt a videót. Hogyha szeretnétek nagyon menő tokokat, tartókat, hordozható aksit, ami ilyen vékony, esetleg egy nagyon menő AirPods fényes színű 3-1-ben töltőt, ami összehajtható, akkor csekkoljátok az iPhonemagyarország.hu-t, ahol megtaláljátok mindezt, és még sokkal többet, illetve itt van az Apple Pie kuponkód, használjátok, és 10% kedvezményt kaptok.